srácok, ez a kis, nem tudom ki, ez a gyerek kitett még egy videót. Takony. De már azzal kezdő, hogy ez a takony, de már ideges volt. Valamiért, nem tudom, hogy miért kell ehhez felemelni a hangját. Ez egy premier volt, 3 megtekintés volt, mind a 3 mi voltunk Scalarszel, 3 különböző akuntról. Egy like a Scalars volt. Mindegy, kezdjük, nézzük. Ez a takony most elkezdett vágni, megtanulta, hogy kell vágni ilyen szarul. Az Index képei borzalmasai és nagyon goofik a videók. Az Ucsó videóban próbált mémekkel vicces lenni és bajod, de nekem nem. Ezt tette az élet öröm. Kódix, ha látod, akkor itt is van a part 6 és szopd le a fa. Köszönöm szépen. Scovlers, hogy arák egyen meg, miért nem csináltál videót rólam, hogy legyen híres a csatornám, mohaha. Amúgy Muhaha. databb mém volt és egynek semmi értelme nem volt, csak a szórakoztatás volt a lényeg, de kurvára nem sikerül. Nem sikerül. Amúgy nem mondott el semmit. Amúgy sajnos a Scov... De ismerlek. Nekem is amúgy vicces. Amúgy... Nem tudsz írni. 2, nincsen humorérzéked. 3, Noki vagy. Vicc oda, ez már nem vicces, amiket ő csinál, amúgy még visszat... Te se vagy vicces, hazudós. Amúgy az a vicces, hogy neki régebben a neve Ricsi volt. Bevallom, a Scolarzet és a Ricsit régebben erősen szerettem, és ennek a kis csávon, aki... Szarom. Srác, kenyert volna ez a kis 1 perces fort őszintén. Srácok, hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, meg ilyenek. Na, hello!